Changelogos sorozatunk újabb része, mert hogy szerettünk volna ezzel egy hagyományt, vagy egy új ágat nyitni a Mikrotik erdejében, mert hogy changelogokból sok-sok feature előrejósolható, illetve most már a mennyisége vagy a töménysége miatt hajlamosak vagyunk elsiklani igencsak jelentőségteljes dolgok fölött, mint amit most is találtunk az aktuális adagban, tehát most fogunk foglalkozni a 7.14-jel, amivel legutoljára ugye a béta állapotban találkoztunk, ha itt megnézitek az előző részt, illetve foglalkozunk a 7.15-tel, mert hogy vannak kapcsolódó... Hát a bétával legalábbis. Hát a bétával, most béta 8-nál járunk ebben a pillanatban, amikor ez a felvétel készül. Nézzük, hogy a végleges 14-ben mi történt és mi lett, mert biztos vagyok benne, hogy van eltérés ahhoz képest, amit a béta állapotról mondtunk annó. Mik a kedvenceid? Mi a kedvencem? Hát nem tudom, sok érdekes dolog volt, ami nem kifejezetten router képesség, az, hogy a külső diszkeken, amiket rádugunk most már, és lehet ilyen rendesebb Windows jellegű, Windowsból származó fájlszisztemeket használni, mint NTFS és exFAT. Ugye az exFAT az azért érdekes, mert ugye végre lehet már ugye nagyobb fájlokat, mint 4 GB létrehozni rajta, az NTFS az csak egy olyan... Az NTFS nem használok, de legalább lehet írni. Minden platformon szívás, igen. Tehát a macOS is találkozik egy ilyen NTFS-es read-only-val. Read-only-ban, igen, de hát hogyha rá akarunk tenni valamit, és meglepít a hordozható tároló gazdájának, akkor ez nehézkesen megy. Routerről sem most meg tudja írni. Nem feltétlenül egy rossz fejlesztés, bár nem a legfontosabbak közé sorolnám, az biztos. Ugye OpenVPN root pushról beszéltünk, tehát ugye végre megérkezik oda az OpenVPN, hogy a távoli felhasználóknak tudunk szelektív routinggal kapcsolatos információt küldeni. Azt is megbeszéltük akkor, hogy ez csak server instance-ban konfigurálható, tehát sajnos másik server instance, mivel nem lehet csinálni, ezért egy lövéses a balhé, tehát valójában mindenkire érvényes lesz a root push információ, illetve időközben, ahogy a 14 véglegessé vált, ott még egy fontos apróságot megcsináltak, hogy levették róla a karakterlimitációt, mert most ez egy egyszerű string mező a szerver konfigurációnál, és 1400 karakteres limitet kapott a legutolsó állás szerint. Én, mint Winbox felhasználó, csak hiányolnék onnan egy ilyen multi input mezős megoldást, mint ahogy azt az address listnél is teszik, hogy address list nevéhez ilyen további lefelé kis nyalacskákkal sok-sok mezőt tudunk varázsolni, és egyesével fel tudjuk tüntetni a prefixeket, de ez a menedzsment szempontjából is sokkal jobb, mert ugye más az, tehát ez célból is pontosan ilyen fontos, mert utána azok külön entitások, azokat külön tudjuk törölgetni, meg akármi, így meg ugye egybe van, és akkor az csak ilyen kvázi interaktív módon tudod editálgatni, illetve ha írsz rá valami cuki kis scriptet, amire megint vannak újabb eszközök, amivel lehet ezt csinálni, de ez mennyivel jobb lenne, ha ezt objektum szinten tudná az ember kezelni. Igen, aztán ugye beszéltünk arról, hogy a VRF interfészeknek a neve az végre nem fog ütközni az interfészeknek az elnevezésével, vagy virtuális interfészeknek az elnevezésével, tehát kifejezetten szól a routerOS, hogyha valami galiba van, illetve amikor frissítetek 7.14-re, akkor ezeket az ütközéseket fel is oldja a rendszer, tehát nekem az én esetemben például az úgy történt, hogy volt ilyen ütköző nevű interfészem a korábbi konfigurációmban, hogy mögé vigyezhet egy egyest a VRF. Mekkora ötlet? Fantasztikus. A VRF elnevezésének, hát nyilván az, mivel logikai, tehát egy pluszban létrehozott valami csoda, így ez fontos. A másik, hogy ha már ilyen Winboxos oldalról nézegetem a dolgokat, hiszen általában a tanfolyamaikon is inkább Winboxsal dolgozunk, hogy a ping parancs, a ping toolban keresgéltük korábban, hogy hová lett a VRF paraméter, mert hogy szerettünk volna VRF-ből és az ahhoz kapcsolódó esetleges forrás címekről pingetni. Van most már, végre megjelent a ping toolban is a VRF paraméter. Aztán a file edit contents-es ügy, ez működik már? Én ezt nem próbáltam meg. Én múltkor valami ilyen föltöltött export-importos bigyót akartam vele megbántani, és üres. Nem tölteni be a content. Hát az még az egy kicsit korrekcióra szorul. Én ezt mondjuk legalább, tehát a script edit, ez legalább rendesen jól és megbízhatóan működik, ennek nagyon komoly hasznát veszem általában az ilyen on the fly hackingeken. Jó, mi volt még érdekes? Érdekes volt még ugye beszéltük, hogy a loopback interfész is megjelent, és ugye már ott van, a VRF interfészek ugye megjelentek, azok is ott vannak.
Igen, meg hát megy most ez a játék, hogy a package-eket hogyan tudjuk úgy összenyomorgatni, hogy azért még csak ráférjünk már a 16 megás flash. Egyébként ez teljesen tök jó, hogy ebbe az Mikrotik erőforrást tesz bele, hogy beleférjünk a 16 megába. Korszerűbb hardware-t haver. Igen, így van. De hát ez mennyire az, hogy ez mégis meg van oldva, de hát ez a verseny, ez úgy néz ki, hogy ez valahol el fog majd bukni. Tehát ahogy elindultunk, az egy nagy package-be benne van minden, most szépen elkezdünk szétaprózódni külön kis package-ekre, amik magában nem feltétlenül rosszak, hiszen az ember akkor majd azt teszi föl, amit szeretne föltenni. Ugye van egy ilyen belső mechanizmusa most is már a RouterOS-nek, hogy tudjuk ilyen profilba kapcsolni, hogy tudom én, Enterprise profil, meg Home profil, meg hasonló profil. Kifejezetten azzal akkor találkozik az ember, mikor először akarja kipróbálni a konténerizációt, és rájön, hogy oda kell menni a routerhez, és meg kell nyomni azt a nyomorult gombot az elején. Vagy hát újra kell indítani. Igen. De hát ennek szerintem az lesz majd a vége, hogy egyre több dolog fog majd leszakadni a Core RouterOS-ről, ami egy örvendetes dolog lesz, és utána majd mindenki fogja tudni testre szabni magának, hogy szeretne wireless, szeretne VPN-eket, nem szeretne VPN-eket, akar-e NAS szolgáltatásokat az utcára, vagy egyéb dolgok. Ugye ott a Raw Storage-ben megjelent, hogy hál' Istennek akkor a Raw Storage-be átkerült az SMB szolgáltatás, ami azért is nagyon jó, mert akkor már nincs ott útba Igen, előbb-utóbb olyan íze van ennek, mintha ilyen NAS funkcionalitásokat akarnának ebben a ROS... Container check. Igen, például létrehozni. Még egy pár apróság beszéltünk még a 14-jel kapcsolatban korábban, hogy jön az MSTP, és az MLAC kapcsán azok majd egész jól együtt fognak működni. Szerintem erről csinálunk majd. Igen, csinálunk majd egy laboros részt, és megnézzük, hogy tényleg, mert volt egy olyan konfigunk korábban, ahol VLAN-okat közlekedtettünk a különböző MLAG-gal létrehozott klaszterekben, és akkor ott, hogyha belül hurkolódott valami, az okozott meglepetéseket a switcheknek, illetve a felhasználóknak. És az örökké visszatérő probléma, aki járt esetleg a Mikrotik képzéseinken, tapasztalta, hogy amikor ilyen, hát mondjuk egy link state alapú tartalékolást csinálunk az egyik ilyen static rootos gyakorlatban, hogy a 7-es routerosban egy régóta magunkkal vonszolt kolond az, hogy a routing táblának a látható tartalma a Winbox ablakában az nem frissül meg. Nem úgy, mint a 6-osnál megszoktuk, hogy bármilyen változás történt a routing táblában, annak az azonnali reflexióját láttuk a képernyőnkön. A 14-esben elvileg erre megvan a javítás, sőt már a 7.14-ben, tehát még az 1.1-es patchet, vagy a ilyen javító kiadást sem kellett megvárni. Mint ahogy szintén hát nem is kozmetika, mert van, akinek ez komolyan fájhatott, hogy végre ez a Windowsos kontra Unixos sorvégződés ügy le lett győzve a konzolban, tehát van egy olyan... Paraparancs. Van egy olyan funkció, egy olyan parancs, amivel a sorvégjeleket line feed vagy carriage return line feed formátumban ide-oda tudunk konvertálni. Pedig mindannyian tudjuk, hogy a carriage return line feed az Windowsos. Egyébként elmondom, célin sem frissül a routing tábla. Mert hát az ember kiprinteli, ez ott marad a terminálba, és ez nem fog változni. Értem én a viccet, csak na. Okay. Jó. Szóval nagyjából ezek voltak a 7.14-ben, amelyekről már beszéltünk korábban, és ugye hirtelen a nyakunkba ugrott a 7.14 egyes javítás, aminek az egyik legfontosabb problémája, sőt, vérző sarokpontja, hogy itt a VRF-ek körüli varia, meg gondolom a VRF-ek nevének unikálissá tétele kapcsán ott elkövetett egy hibát a csapat, és elképzelhető volt, hogy esetleg az interfészek kipotyognak a VRF-ből és átkerülnek a main routing táblába, ami gáz, mert akinek mondjuk nagyon sok VRF-je utána találja meg, hogy melyikben volt. Igen. Kellemetlen, szóval 7.14-re való frissítéssel óvatosan, hogyha sok VRF-etek van. Illetve én találtam egy másik jelenséget is, amire még várom a választ a supporttól, hogy egy adott VRF-ben folyó forgalmam az egyszer csak elnémult a 7.14-re való frissítés után. Ugyan nekem nem jelentkezett ez az interfészek keveredése a VRF-ből, viszont elnémult a forgalom benne, mivel hogy elég szigorú tűzfalat használok azon a routeren, és kiderült, hogy valamilyen érdekes megfontolásból, nem tudjuk, hogy tervezette, vagy egyelőre hiba, hogy látszólag a forgalmak
mintha mindig a VRF interfésztől originálódnának, az ingress interfésze. Pedig az Layer 3-as interfész volt az eredeti interfész. Eredeti is, igen. Egyébként az ilyen dinamikusan kreált interfész? Nem, ráadásul statikus. Tehát egy Ethernet vagy VLAN? Itt egy VLAN-ról volt szó, egy 2000-es VLAN-ról, ami rendesen van IP cím, rútolok közöttük, a másik az pedig egy L2TP server binding volt, a kettő között egy VRF-en keresztül történik az adatcsere, és nyilván a tűzfal forwarding chainjében pedig figyelem azt, hogy ami egyik vagy másik interfészen belép, az hova mehet tovább, kivel beszélgethet, stb. És ez úgy elmúlt működni, és akkor ilyen hosszú nyomozás, meg annyira nem volt fontos, de egy pár nap után kiderült, hogy hát igen, itt bizony a tűzfal rossz ingress interfészről látja ezt a forgalmat, és hát ami a pro tip, és erről beszélgettünk pont itt a felvétel előtt, hogy az interfész listák használata a tűzfal szabályokban az egy nagyon-nagyon jó igen, csak szokás, mert akkor annyi volt a dolog, hogy ezt az új VRF, megjelent új VRF interfészt föl kellett vennem a megfelelő listára, de minden esetre így azért a forgalomnak az irányultsága már egy kicsit olyan furává válik. Hát igen, mert az ember, amikor meg hát általában szerintem ez mindenkire igaz lehet, hogy a tűzfalban ingress oldalon ellenőrzzük a dolgot. Bejön a routerbe a forgalom, és akkor megmondjuk, hogy ez most oké, ebből jött be, akkor hova mehet tovább, és utána mehet Isten neki, amerre szeretne. Na most, ha azt látom, hogy hát bejött valahol a VRF-nek valamelyik interfészen, kit érdekel? És akkor meg kell változtatni a gondolkodásmódot, mert innentől az egress-t fogjuk tudni majd filterezni, ami már a routing döntés, vagy mindenféle francnyavaja után van, szóval nem a legjobb. Nem egy szép dolog, de esetre van erre egy ticketünk, meglátjuk, hogy a következő epizódban majd arról tudunk már beszámolni, hogy ezt a hibát esetleg, vagy ezt a jelenséget kezelte a... Óvatosan ezzel a 7.14-jel egyelőre. Hát pláne, ahol VRF-eket használtok. Szóval ő volt a 7.14.1, és akkor még egy apróság történt, hogy a WireGuard-dal kapcsolatban látszik, hogy van mozgolódás. Folyamatosan adnak hozzá, bővítgetik kisebb mezőkkel, megjelent a tag mező például most nemrég, illetve foglalkoznak már azzal a kérdéssel is, hogy az adott WireGuard connectionnek, hát csúnya ilyet mondani, mert ez valójában egy connection lesz VPN, hogy a feleknek melyik a kitüntetett oldala, tehát ki lesz majd a peer, ki lesz az initiator, vagy ki lesz esetleg a responder az adott kommunikációban. Ami nyilván azért érdekes, mert ki az, akinek mondjuk egy ilyen globálisan egyedi, publikus, fix IP címe van, akit meg lehet szólítani, vagy ha nem is fix, de legalább hát, valamilyen publikus. Valamilyen módon legalább meg lehet találni őt az interneten egyedileg. És hogy volt a korábbi implementációban olyan probléma is, hogy a WireGuard akkor is megpróbált ilyen handshaking üzeneteket küldözgetni a túloldalra, amikor amúgy nem volt konfigurálva endpoint address, tehát ez nyilván egy programozási hiba. WireGuardban van változás, ami nyilván összekapcsolódik a Back to Home kezdeményezéssel. Emlékszel, ez a Mikrotik saját VPN megoldása, ami valójában WireGuard a háttérben, de hát ezt ismeritek a Ubiquiti érából is, hiszen ott a Teleport pont ugyanezt csinálja, hogy az valójában a háttérben egy WireGuard alkalmazás mindössze a Wi-Fi ment, illetve ezt a Teleport ökoszisztémát, ezt a Configuration Delivery-re használja a rendszer, tehát gyanítom ezt irigyelte meg a Mikrotik a Ubiquititől, és valami hasonlót látunk hamarosan majd a Back to Home Fantázia nevű VPN megoldás mögött. 7.15. 7.15. Hát 7.15-ből még ugye nincsen végleges, csak béta, de hát az is nagyon jó, hiszen abban is már megjelennek bizonyos dolgok, amiknek tudunk örülni, például az LLDP, az ilyen egész szép irányba kezd már menni, olyan TLV-k megjelennek benne, hogy tudhatjuk, mekkora keretmérettel kommunikáltunk. Elvileg elérhető lesz az interface description, ami ugye a Mikrotik univerzumban az interface comment, tehát egy LLDP-re alapuló mondjuk ilyen hálózat fölfedező megoldásban ezt nagyon jól fogjuk tudni használni, hogy látjuk, hogy mivel van összedugva. Azért ez nagyon-nagyon sokat segít. A DNS oldalon voltak komolyabb, újonnan bejelentett dolgok. Az egyik ilyen nagyon cuki feature, ez az add list feature, ami ezt a
DNS alapon történő bizonyos doméneknek a blokkolását jelenti. Az emberek nagy része ezt ilyen p-hole néven ismeri, hogy ilyen, ugye ez egy pi-hole, mert hogy ugye egy Raspberry Pi-on lehetett ezt futtatni, és az SS-ebbek azok belerakták konténerbe, most már konténerbe se kell rakni, mert a routeres már fogja tudni magától, és akkor lehet szerelgetni. Ami nagyon-nagyon jó dolog, és egyre inkább abban az irányban mutat, hogy a CRS 3-as, 4-es, 5-ös sorozat az mekkora egy ász lesz itt a jövőben, az az, hogy elkezdődött a Prestera chipsetnek a QoS támogatásának a kiaknázása. Tehát most már lesz a Layer 3 Forwarding Path-ban ECN marking, ami nagyon jó, hogy lesz. Én már nagyon várom, hogy esetleg majd L4S támogatás is megjelenik valamilyen formában ebben a dologban, illetve hát ha nem is L4S, de mondjuk egy VRED, tehát egy Weighted Random Early Detection vagy Drop néven működő QoS mechanizmus is támogatva lesz. Tehát ez mindenképpen abban az irány mutat, hogy itt komoly újabb erőforrások csatlakoznak a forwarding részén. Nem tudom, mi volt még ilyen izgés? Logolás kapcsán vannak változások. Az látszik, hogy a routeros logolását aprólékosabbá, több szolgáltatás tekintetében mélyebbre menővé fogják majd varázsolgatni. Már láttatok biztosan a 7-es routeros logjában olyat, hogy ha az adminisztrátor végrehajt valamilyen parancsot, akkor annak szinte a CLI reprezentációját megkapjuk a logbejegyzésben. Ezt kértem. Nagyon kell. Most ez gyakorlatilag a command accounting-gal egyező, amit mondjuk egy TACAC szerveren használtunk korábban esetleg egy ilyen Cisco környezetben. Igen, mondjuk nyilván lehet azon itten, nem is tudom, aggódni, hogy igen, és akkor ezt logon keresztül úgy natúran kiköpjük az interneten. Hát igen, mert a syslog TLS még nincsen routerosban, majd ez lesz a következő, amit kérünk. Igen. Hát de viszont legalább a system history, ahol végre tudjuk nézni, hogy mi történt az egészben, ott nem csak az, hogy something changed. Igen, something changed, így van. De viccben, hogy valami zörög a pilóta fülkében, valamit meghúztunk. Igen, ez mindenképpen jó. A konzolban nagyon jó dolgok, tehát az ember, amikor a CL-en keresztül interaktál a routerről, ott úgy érezhetjük, hogy itt nem is tudom, az e-mailink meghallgatásra kerültek, hiszen például a Resolve nevű parancs, ami azt teszi lehetővé, hogy tetszőleges névről tudjuk megoldani, hogy milyen IP cím tartozik hozzá. Végre van hozzá type paraméter, tehát megtudjuk, hogy milyen resource recordot kérdezel le a DNS-től. Zseniális. Erre már nagyon-nagyon régen vártunk, és többször is kértük, hogy ez így legyen. Úgy emlékszem, itt van egy kis megszorítás, mert mintha a type egyelőre csak azt tartalmazná, hogy milyen address family-be tartozik. Igen, sajnos. És azt hiszem, hogy a IPv4 vagy IPv, tehát mindenképpen csak A-rekordot kérdez le, igen, vagy igen, és hogy valójában másfajta resource-ra nincs, tehát TXT-re, SRV-re, vagy valami. Az még nagyon jó lenne pedig. De amíg késik nem múlik, biztos vagyok benne, hogy előbb-utóbb ezt is majd hozzánk csapják. És lesz egy jó neve, nem? Mert ugye miért, ha azt mondjuk, hogy a type a neve a kérésnek? Hát én ezt AFI-nak hívtam volna, de igen, mindegy. Igen. Ha már konzekvensek vagyunk, mert hogy nagyon sok helyen emlegetik a logban mostanában az AFI-t, amit így először az ember értetlenül néz, hát hogy az address family kifejezésből születik, hogy most IPv4-ről vagy IPv6-ról beszélünk-e az adott protokoll vagy éppenséggel szolgáltatás kapcsán. Hát majd nem baj, egyszer ki fogják ezt is javítani, és majd ezt írják, hogy változás lesz a DNS-ben. Racionalizálni. Jó. Igen, még ezt említetted pont, hogy egy kicsivel okosabb lesz a PPP, és amikor riportálja azt, hogy mi történt a sessionünkkel. Ugye ott az történhet, hogy ha disconnectálódik a sessionünk, két lehetőség, sok lehet. Az egyik az, hogy valamilyen timer lejár, mondjuk egy adminisztratív oldalról beállított timer, maximum ennyi ideig lehet a PPP sessionünk aktív, session timeout. Hát lehet abszolút timeout is, meg lehet idle timeout is, és meg lehet az, hogy én oda megyek és megnyomom azt a gombot, hogy hűs ki, és akkor az a session az megszakad. Vagy küldhetünk neki akár rádiusszal egy podot. Podot, így van, podot is küldhetünk neki. Ez úgy nézett ki a logba, hogy administratively disconnected, vagy
Administrator disconnected, vagy nem tudom. Administrator requested, vagy valami hasonló. Valami. Tehát a lényeg, hogy beszédes volt. Igen, most még beszédesebb lesz, most akkor meg ott lesz benne, hogy ez emiatt történt, vagy amiatt történt. És ott kifejezetten ez egy rádiusz attribútum köré ment ez az egész balhé, mert hogy van egy Wisp Air Session Terminate Time nevezetű attribútum, amivel gyanítom, hogy konkrét időpontot adhatunk meg, hogy mikor kell valakinek a sessionjét terminálni, és ugye nem rendezett a logban az, hogy ez milyen valódi oknál fogva történt, hogy ezt most az attribútum kapcsán végezte el a rendszer, vagy az egy valódi adminisztratív beavatkozás volt-e, vagy esetleg pod, ami ugye a Packet of Disconnect kifejezésből jön. Ez is egy ilyen rádiusz kliens által a NAS-nak, a Network Access szervernek küldött egyfajta ilyen speciális reverse üzenet. Rádiusz oldalon ugye erre van a disconnect cost, tehát ez ott világosan egyértelműen kell lenni, hogy mi miért történt. Nekem a DNS-sel van még leszámolni való, ugyanis ez meg egy olyan jelenség, amit talán lehet, hogy az elsők között jeleztem a gyártónak, hogy az onboard, tehát a rendszerben futó DNS szolgáltatást azt a VRF-ek megjelenésével nem lehetett a VRF-ekhez hozzákapcsolni, vagy VRF-hez hozzákapcsolni, de ugye volt ez ugyanígy panasz a services-re, tehát az is valami. Semmit, és kellemetlenné vált ez olyan környezetekben, ahol mondjuk volt több VRF, és esetleg a menedzsmentet egy dedikált VRF-ben kezeltük, hogy azért jó lenne, ha legalább a menedzsment hálózatunkba futó eszközök miatt nem kellene egy külső idegen, vagy egy másik DNS szervert felhasználni, nem használhatnánk a routernek a forwarderét. És végre a 7.15-tel megérkezik az, ugyan egyelőre csak CLI-ben. És egyelőre egy VRF-ben. És egyelőre csak egy VRF-re, de mondjuk igen, pont erről nyitottunk itt egy ilyen kis vitát az elején, hogy jó-e az nekünk, ha több VRF-ben ugyanazt a DNS instanzt tudjuk feltüntetni, hiszen lehet a DNS-ünkben most már ugye elég kiforrott a 7-es router OS-ben, akár FVD rekord is, tehát átirányíthatunk bizonyos wildcardra meccselő DNS requesteket egy másik DNS. Harmadik, ha úgy mond, egy harmadik DNS szervernek. Külső, third party. Egy third party-ra, nem is tudom, hogy ezt hogyan illik civilizáltan fordítani, szóval nem biztos, hogy jó ötlet, hogyha ugyanaz a DNS több VRF-ben is megjelenik. Nem kizárt, hogy esetleg majd a router OS 8-ban lesz multi-instance DNS. Hát egy cache foltos az, hogy ott meg lehessen csinálni. Hogy... Jó, ami még nekem szerintem nagyon érdekes dolog volt, hogy a file a file környéki műveletek azok is kezdenek így rendbe jönni, tehát biztosan próbáltam már több ember, hogy csinálok egy könyvtárat, aztán megpróbálom átnevezni. Hát, ezt nem lehet. Ezt úgy lehet csinálni, hogy az ember letörli, aztán csinál egy másikat, egy másik néven, és akkor az átnevezés. Na most ez lehetséges lesz, át tudjuk nevezni a könyvtárakat. Ez egy zseniális dolog, és ha jól tudom, a fájlokat is át tudjuk majd nevezni. Legalábbis azt tervezzük. Meg létrehozni, meg stb. Szóval a létrehozásnak is voltak azért trükkjei. Tehát exportálni kellett valamit valahonnan, aztán szépen agyoncsapni a tartalmát, és akkor úgy lehetett egy egyedi fájlt létrehozni. Ez ilyen, igen, ezzel kapcsolatos funkcionalitások trükkök hiányoztak. És sőt, nem is tudom, hol olvastam egyszer talán valamilyen blogon, hogy valaki ezt úgy oldotta meg, hogy rá SSH-zott saját magára a routerre, vagy rá SCP-zett, vagy rá fetchelt, és akkor úgy tudott szaporítani fájlokat, hogyha éppen szüksége volt rá. Borzasztó. Hát sok print műveletekkel is lehetett csinálni, egy print és fájl egyelő valami, és akkor odaírt a file systemre valamit, és kész lett. Szóval látszik, hogy a ROSE csomagnak a megjelenése, illetve az, hogy egyre több olyan szolgáltatás van, ami hát ilyen NAS jellegű fájlrendszer tologat, és igen, egyre inkább. Meg ott a konténer is, ugye annak is ott voltak a file system igényei. Tehát kellett már egy rendes file system kezelés. Egyre inkább. A végén már ott fogunk tartani. Egy jogosultságot is kell majd kezelni, és ott kezdődnek majd a bajok, amikor majd a Winbox-szal, CLI-vel, Webfig-gel, SMB-vel, iSCSI-val, kutyafülével ki hogyan fér hozzá bizonyos fájlokhoz, mert azért ez a kérdés is a router OS-ben tisztázatlan. Tehát, hogy a fájl szekcióban, amik ott vannak, tudtok, az ki? Ez mindenki, és mindenki olvashatja, mindenki írhatja. Ugye a scriptek oldalán, meg az egyéb taskok oldalán már megjelent ez, hogy bizonyos permissionök kellenek hozzá, és akkor ki mivel rendelkezhet, de még ott is elég ilyen szabad a gazda, hiszen az mondja, lehet futatni, akkor futatja mindenki, nincsen vele semmi probléma, vagy a másik kedvenc paraméterem a scriptek esetén az don't request, vagy hogyan hívják azt a paramétert? Don't require permission. Don't require permission egyenlő yes.
Az vagy az ilyen IT-szek auditorok álma, ez a paraméter. Mindenki azt csinál, amit akar. Az teljesen jó. Igen, de egyébként meg hát a NetWatch nem fogja tudni futtatni a scriptjeinket, hogyha nem úgy csináljuk meg. Tehát egy csomószor ez ilyen quick and dirty megoldásnak éppen megteszi, például a régebbi konverzióban. Scheduler, vagy scheduler, vagy iPen, milyen földrészen élő angol akcentussal akarunk beszélni. Na de ez 7.15-ben történik ettől izgalmasabb dolog is, ugyanis ide belekattintottam a changelogba, és megtaláltam egy olyan elnevezést, egy olyan új csomagot, amit úgy hívunk, hogy média. És így pillanatra megállt az ütő mindkettőnkbe, mert hogy mi az, hogy média egy router OS-ben? És mi az, hogy edit support for DLNA? Hát nincs is jobb. Igazából én is azt szeretném, hogyha az SMIPS-es CPU eszközöm transzkódolná H264-ből VP9-be a videót, hogy le tudjam játszani, vagy AV1-be. Ez egy érdekes kérdés volt. Ugye volt már korábban egy torrent kliens is megjelent a RouterOS-en belül, amikor a RouterOS 7 elkezdett jönni, hogy akkor most ez mennyire jó ötlet egy routerbe torrent kliens adni. Én akkor Betszó azzal védtem ezt a dolgot, hogy én láttam már olyan platformot, ahol a software delivery-t valóban torrenttel valósították meg, ez egy ilyen több eszközből álló mesh hálózat volt, és akkor gyakorlatilag a legelső letöltötte, és talán ez terítette az összes többi eszköz felé. Ez egy működő modell, de nyilván szerintem abban a szövegkörnyezetben, amikor arról beszélünk, hogy NAS, meg DLNA, a torrent az nem biztos, hogy a RouterOS szoftver frissítését fogja majd kezelni, és akkor rengeteg igen, content delivery, pontosan. Amit majd DLNA-val tudsz streamelni. Tehát ott rengeteg akadékoskodás volt, hogy most kell-e ilyen a routerbe, hát most szerintem ez az akadékoskodás ezzel újra fog indulni, még nem mertem megnézni ezt a threadet, ahol erről beszélnek az emberek. Ha ez nem egy külön package lesz, akkor abból szerintem komoly felhődlés. Csak mindig gondoljunk arra, hogy van nekünk egy 16 megával rendelkező, megabyte flash-sel rendelkező eszközünk, aminek tudnia kellene a wireless csomagot is. És azt is lehet látni, hogy a RouterOS 7.14-ben, meg a 7.15-ben is folyamatosan dolgozik a gépsor azon, hogy egyre jobban próbálja összenyomni azokat a wireless csomagokat, hogy ráférjenek. Minden verzióban van, tehát most van 7.15 beta 8 van a szemünk előtt, a legutolsó változatban is. Folyamatosan arról beszélnek logbejegyzéseken keresztül, hogy ezen és azon a platformon hogy tették kisebbé a wireless csomagot, hogyan csökkentették az alapvető csomagok méretét, blablabla bizonyos platformoknál, mert ugye szorít a cipő. Tehát nem bele kellene férni, és mondjuk az egy cuki dolog, hogy foglalkoznak vele, de... Ez hosszú távon ezzel lesz fenntartható. Én az életem során azt vettem észre, hogy a szoftverek méretben a legritkább esetben csökkennek az idő elteltével. Majd meglátjuk. Szóval visszatérve a DLNA-s ügyre, azt a use case tudtuk talán itt fölvázolni magunk előtt, hogy van egy router mondjuk egy üzletben, és ilyen marketing célú kijelzőkre esetleg a routerbe bedugott USB 3-as pendrive-ról valamilyen reklámanyagot tudjak streamelni, és ne kelljen azért egy NAS-ra tennem, vagy valamilyen céleszközt. Hát DSG, és akkor helyben megvan, nem az, hogy egy vékony zsinóron kell leszivattyúzni állandóan a real-time-ban a médiát, hanem lokálisan lehet tárolni, és akkor egy DSG platform azt tudja onnan olvasgatni, és meg tudja jeleníteni. A DSG platform jelen pillanatban egy nem túl buta tévét jelent Ethernet interfésszel, vagy Wi-Fi interfésszel. Jó. Aztán előző changelogos jóslataink között, nem is jóslat volt az, mert akkor még benne volt a changelogban, beszéltünk az MVRP-ről. Igen. A Multiple VRAN Registration Protocolról, ami hát több gyártó rendelkezik erre mindenféle mechanizmusokkal, vagy rendelkezett korábban, de ugye ez az a változat, ami a vanilla, a standard, így van. Így van, ezt mindenki tudja. És most végre úgy tűnik, hogy a 7.15-ben visszacsinálják, úgyhogy most megint jól kimondjuk, aztán majd a videóban meg megint kijavítjuk, úgyhogy... Szeretnénk elkövetni a múltkor elkövetett hibát ismételten. Elképzelhető, hogy ki lesz majd ideírva, hogy... Hogy megint hazudtunk. Igen. De hát az üveggömbös buli már csak ilyen. Viszont MetaRouter. MetaRouter nem lesz, azt írják, hogy a MetaRouter támogatás megszűnik. Szerintem az felhasználóink jelentős része azt sem tudja, mi az a MetaRouter. Ez megint az ilyen 1/10 vagy 1/100% arány nagyjából, hogy egy mondatot, pár mondatot megér. Ez egy virtualizációs környezet volt, gyakorlatilag virtualizációs környezet, igen, ahol tudtunk
egy router OS-en belül további router OS-eket indítani, ami egyébként hihetetlen jó buli volt, illetve tudtunk hát kvázi letöltött mondjuk MIPS, meg hát jellemzően inkább MIPS image-eket bebútolni a routerrel a saját... Igen, OpenWrt. OpenWrt-re volt még a Wikipédián is hivatkozás, meg ilyen minta. Ez működött egyébként nem csak MIPS platformon, de az volt a legprevalensebb. Szerintem Tillerán is. Tillerán én soha nem próbáltam, megmondom őszintén, de tudom, hogy PowerPC-n is működött. Tehát azon biztosan láttam működni. Aztán utána ezzel voltak bizonyos dolgok, az ember megpróbálta elindítani, azt elkereselt az egész a fenébe, tehát ez nem volt egy ilyen hihetetlenül megbízható, meggyőző dolog, de mondjuk arra nagyon jól üzemelt, hogy az ember csináljon magának egy másik routert, amit azt mondja, hogy dedikálok egy ügyfélnek a kis routeremből, amíg az erőforrások bírják. Valamilyen flow kezelésből adódó problémának a feloldására is lehetett használni, hogyha idézőjelben egy routerrel nem lehetett megoldani valamilyen bonyolult agyműtétet, akkor lehetett a routeren belül még egy routert létrehozni, és akkor átfolyatni rajta azt a kezelni kívánt ügyet, forgalmat, flow-t, stb. Igen. Szóval szép volt, jó volt, de gondolom azért is lövi fejbe a cég ezt a megoldást, mert borzasztóan töredezett lett a platform architekturális szempontból. Szóval oké, hogy most az ARM felé megyünk, de azért még mindig vannak multicore MIPS-es cuccok, ott vannak a sima MIPS-es cuccok. SMIPS. Hát azt... Arról is beszéljünk, ugye nyilván támogatjuk még a PowerPC cuccokat, aminek egy picit azért örülök, mert ott van egy pár ezer egyesen még itt-ott, amiket használunk, és azért jó, hogy azon van recent szoftver, bár azért ott sem triviális a szoftver upgrade. Most nagyon örültem neki, hogy kikerült a wireless csomag, mert beálltak a routerek egy olyan helyzetbe, hogy nem lehet gyakorlatilag frissíteni őket, mert annyira hely sem volt a flash-en, minden letörlése után sem, hogy frissíthető legyen, de lehet látni, hogy ez azért hosszú távon nem tartható. És látjuk, hogy még lesz majd másik platform, ugye? Nemrég volt egy wireless képzésünk, MTC-VE, a sima, tehát nem az Enterprise Wireless, hanem a klasszik, ez a Broadband Wireless. A hétköznapi. Igen. És képzeld, a 7-es router OS-sal csináltuk a gyakorlatokat, és a klasszik wireless csomagban a Current Takes Power fülecskére lehet, vagy ilyen lekérdezési lehetőségre biztos emlékszel, az ARM platformon nem működik. Hát azért ebből is látszik az, hogy az architekturális töredezettség az gondot okoz, és ilyen hibajelenségeket okoz, hogy ARM-et futtató HAPAC négyzetekkel játszottunk, és azon nem volt elérhető ez a feature. Aztán mellé tettünk egy MIPS-es régi eszközt, azzal meg tökéletesen működik. Mondjuk ott ugye vannak olyan dolgok is, amik ugye hardware függőek. Interfésszel is lehet baj, igen, szóval, de még ha ez most pont nem is erre a legjobb példa, vagy nem láttunk bele nyilván a kódba, hogy mi történik, de mindig is voltak az architektúrák között kisebb elcsúszások ide-oda-amoda. Na de az mennyire király, hogy RouterOS 7-ben, mert megint amikor azt fogjuk tudni, hogy beírunk, hogy interface wireless print, akkor kiírja, hogy mi van az interfészeken, nem pedig csak valamilyen zanzásított apróság jön ki, hogy hát igen, ennek ennyi az MTU-ja, meg hogy egyébként működik, szevasz. Tehát az R főleg előtte. Igen. Ja, és apropó, ha már changelog, képzeld, a routing táblának a flagjeit is újra dolgozzák most a 15-ben teljesen. Nem mertem még megnézni, majd beszámolunk akkor, mikor véglegessé válik, mert azért ez még mindig egy ilyen nyomkodás alatt álló verzió. De van egy ilyen changelog bejegyzés, amikor ezt így megláttam, mondjuk az miatt talán örültem neki, hogy most már nem triviális egy statikus rootnak, mondjuk egy magasabb költségű statikus rootnak az állapota. Vagy mondjuk egy éppen hibára futott alacsonyabb költségű rootnak az állapota, mert ott kap már invalid flaget, meg esetleg ha DHCP akarsz, hiszem még hát is, meg est, meg Isten tudja, szóval az eredeti régi mikrotikas iskolához képest vannak bajok. Most persze nyilván segíthetünk magunkon a Legend-del, tehát az a jelmagyarázó videóval, de ott is csak úgy, hogy IP, root, print, details, és akkor igen, és akkor meg a teljes az egészet, hogy honnan jött, mit csinál, miért, és a gateway check az működik-e rajta, igen, és az igen. Mit. Egyébként nekem ugye a kedvencem az a DHCP által berakott statikus root volt, az a statikus dinamikus root. Nem tudom, ez megmarad ez, mint ilyen unikumnak itt a platformon. De cserébe kapott most már azt hiszem, hogy hát is, vagy a DHCP. Igen, hogy H-ból jött a dolog. Hát nem tudom, tehát azért a cél itt nézzük, ott ugye véges mennyiségű betűre van lehetőség, ott abban a szám és a
a feliratok között, tehát nagyon-nagyon sok flag nem fog tudni ott megjelenni már, úgyhogy elképzelhető, hogy valami kombófölgek lesznek. Érdekes. Az a helyzet az ARP táblával is, mert az ARP táblába is bele tud nyúlkálni a DHCP, hiszen a DHCP szerver tud ad ARP for leases valamilyen opció bekapcsolásával. Megszereli az ARP táblát, ami jó dolog. Klassz, de ott is a flagek kapcsán történik egyfajta refaktorizáció, úgyhogy valószínűleg majd a 15-től fölfelé a következő adásokban hamarosan így van. beszámolhatunk majd az újdonságokról. Hát ennyi fért a maiba, hamarosan visszatérünk egy újabb changelogos résszel, amint persze látunk érdekességeket benne. Sziasztok! Sziasztok!